Nem szabad betenni a hűtőbe. Majd ha beteszem a hűtőbe, akkor is a mély hűtőbe teszem. Nem a kis hűtőbe, hanem a mély hűtőbe. De ez most még ott nagyon jó helye van. Szalonna? Az is van még egy kevés. Azért mondtam Leilának, hogy vegyék ki, mert nem létezőnek penészedjen. Hát itt már tönkre menne az egész akkor, hogyha ott olyan jó helye van neki, hogy mondta Tündi is, hogy egy szálat vagy kettőt, ha többet nem, mert nincs olyan helye, ahol tegye. Itt nagyon jó helye van. Hát Roszkosinak is olyan van, hogy lekölt a vidén az oldaláról, kívülről az összes penész. Mert belül nem penészes a tiétek se, hanem csak kívül. Hát én lemostam, csap alatt. Aha, jó, de belül nem penészes. Hát mert jó sós meg minden. Meg nyilván az erős is, amit elvégzik, nem? Csak sima. Nem tudja, mert a tetején ízértéte madzagot, amelyik erős, mi? A tetejére tette a madzagot. Mert nem tudom, mert össze van kötve, most akkor plusz madzagot tettél rá, nem? Az az erős. Majd meg van még, nyilván több erős van most már, mert többet ízértettünk meg érésre, nincs benne erős. De nem erős az sem nagyon. Na most én is megkezdtem egyet, azt nem tudtam, hogy mi, az nem erős az sem. Az erősek önmagadnak. Na nézzük már a képet.